Sziasztok, ikrek! Köszöntelek a csatornámon, Attila Tarot. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy novemberben milyen energiákat várhatsz a pénz és a karrier területén. Mint mindig, ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak az életedbe, és igazán engedd el a többit. De lássunk is hozzá, először is az orákulum kártyát nézzük meg, ahol neked az új hold a bak jegyében jött ki, ami jelzi azt, hogy a kemény munkádat megfizetik, a kemény munkád sikert fog hozni. Tehát általában ez egy nagyon pozitív kártya, mert jelzi azt, hogy valami új dolog jön az életedbe, a munka területén, különösképpen, hogyha nem vagy elégedett a jelenlegi helyzeteddel, akkor jelzi azt, hogy itt az ideje, hogy igazán egyrészt új állást néz, vagy pedig újra tárgyald azokat a feltételeket, amik alapján dolgozol, mennyit fizetnek, stb. Tehát itt ez lehet egy új terv, lehet egy előléptetés, kinevezés, vagy egy új állás, attól függ ugye, hogy mi az, amin dolgozol, lehet egy új üzleti lehetőség is, ami bejön az életedbe. Tehát ha állást keresel, akkor egy új állás, ha lehet kinevezés. Tehát minden, bármi, amin dolgozol, ami úgymond sikert jelent az életedbe, tehát ez a kártya jelzi azt, hogy ez a siker megjön. De nézzük meg, hogy miről szól a taró. A kirakásod középpontjában a kelyhek 8-as áll, ami arról szól, hogy valamit, ha magad mögött hagysz, valami, ami sokkal mindent jelentett a számodra, de már nem, és igazán egy új úton indulsz el. Ez lehet, hogy befejezel egy projektet, lehet, hogy magad mögött hagysz egy vállalkozást, egy pozíciót, egy céget, vagy akár egy iparágat, és egy teljesen új úton indulsz el, ami ismeretlen, és odafigyelsz a megérzéseidre, a belső hangodra, valamint a szenvedélyeidet követed. Tehát itt van valami új út, amin úgymond elindulsz az ismeretlenbe. Az első lapja a kirakásodnak az az érmék 9-es, ami nagyon pozitív lap, különösképpen a pénzügyi területen, mert jelzi azt, hogy amikor ez a lap kijön, akkor igazán a kemény, akkor élvezed a munkádnak a gyümölcsét. Tehát megfizetnek, jelenthet több fizetést, jelenthet előléptetést, kinevezést, új állást, bármit, ami úgymond pénzügyi stabilitást hoz az életedbe. Nagyon pozitív lap, hogyha a saját vállalkozásodat viszed, mert jelzi azt, hogy ez a vállalkozás pénzügyileg stabil. De ez a kártya jelenthet akár nyugdíjba vonulást is, hogyha igazán az, amin gondolkodsz, mert ugye az is jelentheti azt, tehát nem csak kinevezés jelentheti azt, hogy élvezed a munkádnak a gyümölcsét, hanem amikor végre úgy döntesz, hogy nyugdíjba vonulsz, tehát ez mind úgymond benne van a pakliban. A következő lap az a kardok 7-es, ami mindig egy érdekes lap, mert többféle jelentése is van. Tehát kezdjük először is a rosszabbikkal, ami jelentheti a csalást, félrevezetést, hazugságot, titkolózást. Tehát itt igazán jelentheti azt, hogy vannak körülötted lévő emberek, akik ugye nem őszinték, akikre oda kell figyelni, lehet, hogy el akarják próbálni lopni az ötleteidet, igazán bármit. De azt is jelentett, hogy egyszerűen titokban csinálsz valamit. Tehát ugye, mivel a kelyhek 8-as mellett jelenik meg, jelzi azt, hogy itt titokban valamin dolgozol. Lehet, hogy egy új állást keresel, a saját vállalkozásodba kezdtél bele, vagy pedig ugye nem mondod el senkinek, amin úgymond ügyködsz, tehát ilyen szempontból is megjelenhet. De alapjába véve a kardok 7-es az az új stratégiának a szimbóluma, amikor egy újfajta módon kell megközelítened a munkádat, a karrieredet, a munkakeresést. Mert amit eddig csináltál, az nem biztos, hogy működik. Mert ugye ő ellopja azokat a kardokat, tehát azért lopja el, mert le akar ülni, beszélni, le akar ülni, tárgyalni.
Tehát itt lehet, hogy a tárgyalás az, hogy úgymond újra tárgyald a munkafeltételeidet, nagyon fontos lehet, vagy valamilyen üzleti lehetőséget úgymond újra tárgyalni. Tehát ez mind úgymond benne van ebben a lapban, de ezért is érdekes. A következő kártya az érmék királynője, ami egy udvari kártya, így lehet egy személy, a te energiád, vagy a kártya általános energiája. Tehát az érmék királynőről azt kell tudnunk, hogy ő a pénz királynője, tehát ő nagyon jó a pénzügyi területen, nagyon jól bánik a pénzzel, nagyon jól tudja azt, hogy hogyan kell pénzt teremteni, nagyon jól tudja azt, hogy hogyan kell megtöbbszörözni mindazt a vagyont, amit eddig sikerült úgymond létrehoznia. Luxusban él, nagyon konzervatív, és keményen megdolgozott azért, amit elért. Ilyen szempontból lehet egy vezető pozíció, úgymond lehet, hogy itt ugye valakit kineveznek, vagy pedig egy új állást kapsz, de pénzügyileg az érmék királynője az nagyon-nagyon jó, különösképpen, ha összevetjük az érmék 9-essel. És hát ugye itt az egész jóslás, kirakás arról szól, hogy a kemény munkádat megfizetik. Aztán a következő kártya, aminek üzenete van számodra, az a világ, ami egy nagyon-nagyon pozitív lap, jelzi azt, hogy egy szakasza az életednek lezárul, de sikerrel. Tehát ez az egyik sikert jelentő lapoknak az egyike, amikor egy hosszú úton mentél át, amikor nagyon sok mindent elértél, nagyon sok mindent megtanultál, és nagyon büszke vagy mindarra, amit eddig elértél. Tehát ilyen szempontból jelzi azt, hogy a szakasz lezárul, és egy új kezdődik. Tehát mit jelent az? Néhányatoknak ez jelentheti ezt, hogy egy nagyon fontos projekt zárul le, egy pozíció, lehet, hogy ugye előléptetés energiát is hordoz magával, vagy pedig egy új állást, ami magasabb szintre emel, mint eddig voltál. Tehát különösen, hogyha megnézzük ezt a két lapot, itt egyrészt jelentheti egy előléptetést, kinevezést, vagy akár nyugdíjba vonulást is, tehát mind a kettő együtt különösképpen nagyon erősen hordozza ezeket az energiákat. A következő lapja a kirakásodnak az a kardok 8-as. Tehát a kardok 8-as az igazán arról szól, hogy valamit nagyon gondolkodsz valamin, és túl gondolod a helyzetet, túl elemzed, túl analizálod, és emiatt nem látod a helyzetet tisztán, vagy pedig sokkal rosszabbnak látod, mint az amilyen. Tehát itt szerintem ezt az elindulás az, amivel ez kapcsolatos, tehát hogy most vagy nyugdíjba vonul, vagy otthagyd ezt a céget, vállalkozást, bármit, ami ugye ez az új út, amit ez a Kejhek 8-as jelent, szerintem itt nagyon-nagyon sokat agyalsz rajta, és igazán amikor a kardok 8-as megjelenik, akkor nagyon fontos, hogy ezeket a gondolatokat egy kicsit letisztítsd, mert ezek a gondolatok nem segítenek abban, hogy igazán tisztán lásd a jelenlegi helyzetedet. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint hype-olni, ha az elérhető. Mert azzal igazán segíted azt, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és ne felejtkezz el a kommentekről se, nagyon szívesen olvasom, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint ír be pozitív megerősítéseket, például azt, hogy felismerem a csalókat, a félrevezetőket, vagy pedig pénzügyi stabilitást, gazdagságot, sikert vonzok az életembe, vagy akár azt, hogy a kemény munkámat megfizetik. A következő lapja a kirakásodnak az a kardok királynője. Kardok királynője ugyancsak egy udvari lap, így lehet a te energiát egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Tehát itt két királynő is megjelenik. A kardok királynője az egy nagyon okos, ravasz, logikus királynő, aki mindent ugye észszerűen néz, nagyon sok mindenen, nehézségen átesett az életébe, így, és azok mindig megerősítették őt. Tehát őt a tisztánlátás királynőjének is nevezik. Tehát ilyen szempontból különösképpen, hogy itt megjelenik ez a kardok 8-as, ami jelzi azt, hogy nem látod a helyzetedet tisztán. Nagyon jó látni azt, hogy ez a személy
a kardok királynője irányába megy, ami jelzi azt, hogy tisztán fogod látni a helyzetedet. Itt lehet, hogy ugye valaki, ugye beszéltünk arról, hogy a kardok az kelyhek 8-as az valamit magad mögött hajszál, itt lehet ez az érmék királynője, akit magad mögött hagysz, tehát ez lehet egy főnök, lehet egy pozíció, és úgymond egy logikusabb irányba mész, tehát lehet ez jelenthet egy új főnököt, vagy pozíciót is. A következő kártya egy újabb királynő, a kelyhek királynője. Tehát érdekes, hogy nagyon sok királynő van, amiről fogunk beszélni. Tehát a kelyhek királynője egy másik személy, aki úgymond, vagy a te energiád, aki nagyon érzelgős, ugye a szívére, a megérzéseire figyel, és igazán számára a saját és a mások érzései nagyon-nagyon fontosak. Tehát itt ez is lehet egy vezető pozíció, itt lehet, hogy 3 lehetőségről van szó, akár néhányatoknál. Néhányatoknál jelenteti azt, hogy ezeket a különböző tulajdonságait ezeknek a királynőknek kell úgymond egyensúlyozni, mert ha megnézzük a kardok királynőjét és a kelyhek királynőjét, ők teljesen ellentétesek. Az egyik logikus, a másik érzelgős, a megérzéseire figyel, és ilyen szempontból lehet, hogy ez a kettő között, ami úgymond harcolsz. De igazán nagyon érdekes az, hogy ugye a középpontban a kelyhek 8-as van, és a kelyhek 8-as az a megérzéseire figyel. És azért is én azt mondanám, hogy a megérzéseidre kell jobban figyelni ezzel a dologgal kapcsolatosan, mert itt megjelenik a kardok 8-as, ahol a túlgondolás, a logika úgymond nem segít, mert nem látod a helyzetedet tisztán. Aztán a 3 királynő jelentett ugye 3 személyt, lehet, hogy itt 3 befolyásos emberről van szó, de jelenthet pletykát is, tehát lehet, hogy valaki nagyon keveri azt a bizonyos dolgot, és ugye nagyon sok pletykáról van szó. Aztán az utolsó lap pedig a kelyhek ásza, mint minden ász, ez valami új dolgot hoz az életünkbe, ami boldoggá fog tenni, ami békét és boldogságot hoz. Ez lehet egy új állás, egy új projekt, bármi, ami nagy-nagy boldogsággal fog téged eltölteni. Akár valamilyen kreatív projekt is lehet. Aztán a pakli alján pedig az érmék 8-as van. Tehát az érmék 8-as ugye ugyancsak ezt a témát folytatja, amikor valamin keményen dolgozol, nagyon sok energiát fektetsz bele, és ez a kemény munkád meghozza a gyümölcsét, meghozza az eredményét, elismernek. Jelzi azt, hogy itt ugye nagyon tehetséges vagy, nagyon odafigyelsz a részletekre. Tehát bármi is az, ami sok energiát fektetsz, munkakeresés, állás, projekt, saját üzleted, jelzi azt, hogy eléred a célodat, mert megjelenik az érmék 9-es, valamint az, hogy az új hold a bakjegyében, hogy eléred azt, amin dolgozol. De arra is szeretném felhívni a figyelmedet ezekre a számkombinációkra, a kelyhek 8-as, kardok 8-as és az érmék 8-as, 888, az egy angyalszám, ami a prosperitás, a bőségnek a száma. Lehet, hogy ezt a számot ebben az időszakban nagyon sokat látod, de általában azt jelzi, amikor több pénz jön az életünkbe, különösképpen, hogy ugye megjelenik az érmék királynője, és az érmék 9-es is, és hát ne feledkezzünk el arról, hogy a kemény munkánkat megfizetik. Aztán ebből a pakliból pedig az magabiztosság jött ki, amikor igazán tedd azt, amit mondasz, ami nagyon is az kardok királynőjének az energiája, amikor olyan dolgokat csinálsz, hogy megleped a körülötted lévőket, boldog vagy a munkahelyeden, olyan munkát végzel, ami fontos, és gazdagságnak is a kártyája, és jelzi azt, hogy úgymond szeretsz találkozni az emberekkel. Tehát a magabiztosságod nagyon-nagyon fontos abban, hogy ugye megfizessék azt a munkát, amit végzel. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.